Következőkben olyan generátort mutatok be, amely egycellás, egy lemezből és egy rozsdamentes szűrőszövetből áll. A láthatóság érdekében az oldalfalat plexilemezzel burkoltam, így megfigyelhető a buborékok kiválása, mérete és az áramlás iránya is. Bekapcsolom a szerkezetet. Látható, a buborékok egy része felülről lefelé áramlik. A buborékok lefelé áramlását a polaritás megváltoztatása nem befolyásolja. A jelenségre más magyarázatot kell találni. Ha a cellát leválasztom az áramforrásról, megindul ezen buborékoknak is a felfelé áramlása. De nem is ez a lényeg, hanem az, hogy nem csak síklemezből készíthető el a szárazlemezes konstrukcióhoz hasonló generátor, hanem szűrőszövet és lemez kombinációjával, vagy akár csak szűrőszövetből. Eldöntendő, hogy a bemutatott cella bemerített vagy száraz lemezes. Mi az előnye vagy hátránya a korábbi megoldásokkal szemben? Mért paraméterek, akkufeszültség 12,4 volt, cellafeszültség 2,4 volt, PWM-mel beállított áramerősség 10 amper, a keletkezett gázmennyiséget nem mértem. Elkészült a többcellás változat is, de arról majd később. Köszönöm, hogy meghallgattak.